Petőfi Sándor János Vitéz Részlet Tüzesen süt le a nyári napsugára az ég tetejéről a juhász bojtárra. Fölösleges dolog sütnie oly nagyon, a juhásznak úgyis nagy melege vagyon. Szerelem tüzeik fiatal szívében úgy legelteti a nyájt a falu végen. Falu végen nyája, míg szertelegelész, ő addig subáján a fűben heverész tengervirág nyílik tarkán körülötte, de ő a virágra szemét nem vetette, egy kőhajtásnyira folyt tőle a patak, bámuló szemei oda tapadtanak. De nem ám a patak csillámló habjára, hanem a patakban egy szőke kis jányra. A szőke kis karcsú termetére, szép hosszú hajára, gömbölyű keblére. Kislány szoknyája térdig föl van hajt, mivel hogy ruhákat mos a friss patakba. Kilátszik a vízből két szép térdecskéje kukorica Jancsi gyönyörűségére. Mert a pázsit fölött heverésző juhász, kukorica Jancsi, ki is lehetne más. Ki pedig a vízben a ruhát tisztázza, iluska az, Jancsi szívének gyöngyháza. Szívemnek gyöngyháza, lelkem iluskája. Kukorica Jancsi így szólott hozzája, pillancs ide, hiszen ezen a világon csak te vagy én nekem minden mulatságom. Vesd reám sugarát kökény szemeidnek, gyere ki a vízből, hadd öleljelek meg, gyere ki a partra, csak egy pillanatra, rácsókolom lelkem piros ajakadra. Tudod, Jancsi szívem, örömest kimennék, ha a mosással oh igen nem sietnék. Sietek, mert másképp velem rosszul bánnak. Most gyermeke vagyok én anyámnak. Ezeket mondott a szőke szép iluska, s a ruhákat egyre nagy serényen mosta. De a juhászbojtár föl kell subájáról, közelebb megy hozzá, csalogatva így szól. Gyereki galambom, gyereki gerlicém, a csókot ölelést mindjárt elvégzem én. Aztán a mostohágy sincs itt a közelben, ne hagyd, hogy szeretőt halálra epedjen. Kicsalta a leányt édes beszédével, átfogta derekát mind a két kezével, megcsókolta száját, nem egyszer, sem százszor. Ki mindeneket tud, azt tudja, csak hányszor.